Március 14-én fogadta el Bátorszékváros önkormányzati testülete a 2020-ról szóló gazdálkodási rendeletet, vagy egyszerűen az idei évi költségvetést. A koronavírus járvány hatására mostanra harmadik alkalommal kellett módosítani az eredeti változaton. Most harmadik alkalommal is jó néhány olyan feladatot hagyunk el a költségvetés végrehajtása során, melynek forrásait az egyensúlyi céltartalékba fogjuk átcsoportosítani. Így úgy döntöttünk, hogy ebben az esztendőben bármennyire is szeretnénk, nem fogjuk felállítani az úgynevezett barátságoszlopot, nem ennek az időszakát éljük, ezt majd 2021-ben fogjuk megtenni. Úgy döntött a képviselőtestület, hogy ebben az esztendőben elhalassza a tájház előtti parkoló és leállósárnak a kiépítését, és az erre szánt összeget is átcsoportosítjuk az egyensúlyi tartalékba. Illetve korábban döntöttünk arról, hogy az ipari parkon belül megvásárolnánk egy ingatlan részt egy külföldi tulajdonostól, ettől is eltekint most a képviselőtestület, pont annak érdekében, hogy azokat a forrásokat elő tudjuk teremteni, amelyet nekünk is szolidaritásból a központi költségvetésbe vissza kell fizetni, többek között azt a 21 millió forint gépjárműadót, amelyet a város ebben az esztendőben bevételként megtervezett a költségvetésében. A 2020 évi koncepcióban az állt, a város mindenképpen lépéseket tesz a saját tulajdonú ingatlanainak állagmegőrzése érdekében. Ezt a döntést a vírusjárvány sem módosította. Így ezek a feladatok továbbiakban is szerepelnek a 2020-as költségvetésben. Például a számvevőség épületének felújítása, melyhez kapcsolódóan most tervezési költségkiegészítések kerültek jóváhagyásra, mely alapján megkezdjük a számvevőségi épületnek a homlokzat felújítását a keleti, illetve az északi oldalon, de megkezdődik többek között a gondozási központhoz tartozó két épület, a Budai utca 21 és a Budai utca 61-es számú épületnek a tetőfelújítása is ennek az előkészítési folyamata. Annak érdekében, hogy említettem, hogy a vagyonunkat azért óvjuk, független attól, hogy veszélyhelyzet van. Ebben az esztendőben a veszélyhelyzet egy kicsit más feladatok megvalósítását is előrébb hozta, hiszen például a Városi Sportcsarnok világítás korszerűsítését is el tudtuk végezni ebben az időszakban. Ehhez a forrásokat biztosítani fogjuk a 2020-es költségvetésben, és forrás biztosítottunk annak érdekében, hogy a Tanúszoda medence terét is fel tudjuk egy kicsit újítani, karban tudjuk tartani, hiszen az elmúlt 10 évben a fugák egy kicsit rossz állapotba kerültek. Most sajnos megnyílt arra a lehetőség, hogy nem a nyári leállás időszakában, hanem már korábban ezt meg lehessen valósítani. Ez is a fedezetek rendelkezésre állnak a 2020-as költségvetésben. Ezekkel a költségvetést érintő döntésekkel több mint 40 millió forintot csoportosítottunk át már az egyensúlyi tartalékból. Ebből ugye 21 millió forintot már be is kell fizessünk a évvégéig a központi költségvetésbe. Természetesen amennyiben ebben az esztendőben a veszélyhelyzeti időszak lezárul, akkor a képviselőtestület át fogja gondolni, hogy ezek közül a feladatok közül már csak idő szempontjából, vagy finanszírozás szempontjából, melyek azok, amelyek esetleg még ebben az esztendőben meg tudnak valósulni. Két városi intézmény élére is ki kell írni a vezetői pályázatot. A Városi Óvodái, illetve a Gondozási Központé mind a két intézmény esetében a pályázati kiírások jóváhagyásra kerültek. Abban az esetben, hogyha a központi döntés alapján a veszélyhelyzet időszak alatt lejáró pályázatok meghosszabbodnak, akkor a pályázatot természetesen mi is vissza fogjuk vonni. Amennyiben erre központi utasítás nem lesz, akkor az eljárás lefolytatását követően a nyáron kiválasztásra kerül mind a két intézménynek a vezetője.